Na jó, kezdjük. Hello, sziasztok, én vagyok Stark, és kezdtem egy Minecraft single player túlélésen. Na vágjunk bele akkor. Már rég nem csináltam egy videót, az iskola miatt. Nehéz egy kicsit 9-be, de túlélem. Gyere már! Csak ne. Ó, elég jó. Várjatok. Na így. Bocsánat a lagért. Az elején lagol egy kicsit, de utána eltűn. Na. Megváltozott egy kicsit a grafika, ahogy látom a víz is zöldebb. Kicsit megváltozott minden. Már rég nem játszottam, bele kell lesz jöjjek. Ne. XD. Melyik a sprint? Nem. Ó, ez durva lesz. XD. Nem igaz. Ez tök jó. Na, ez nagy szerencse. Ez egy szomár volt. De jó. Le is veszem. A lovak mit tesz? Ja, almát esznek. Megpróbálok egy kicsit hangosabban beszélni. Mi a... Ezek az emberek? Mióta van hangjuk? Aha. Te mit adsz? Hogy mondják? Maradjon itt. De mondják. Meg be is zárja az ajtót előttem. Jó, tudnak kommentálni. De jó. Már nem halok meg, ennivalóm lesz. Múrok minden. Fú, de jó. De inkább a kenyeret teszem vissza, mert az többet ad. Jó, kezdjük. Lányok és fiúk. Ez lesz a házam. Vagy nem ez. Egy olyan ház, amelyben chest van, azt keresek. Jó, ebben nincs. Várjál, hol láttam én? Olyan ez? Nem. Most nincsen kedvem körbe menni. Az van. Igen. Oda nem menjünk. Majd leszedem máskor. Van ágyam is.
Minden van. Ezt be is jelölöm. Arra így. Igen. Tuti lett. És adunk neki egy ilyen várját. Gyere már! Most jó belagolt. Bocs a lagért. Ez nem igaz. Lelövöm. Na, végre. Bocs a lagért. Így. Ja, már nem tévedünk el. Na, akkor szedjünk egy kis fát. Nem fogom még elkezdeni a házat, először legyen meg ami kell, vegyek kőt, mindent. És majd utána bele fogok kezdeni egy házba, kb. Itt lesz, csak levágom az erdőt, és akkor csinálok farmot, minden legyen. Nem arra pályázok, hogy jöjjen meg a sárkányt, arra pályázok, hogy jöjjetek ti is bele, akik nem tudtok nagyon játszani. A fehér fát inkább a házra szokták használni, mert vagányul mutat. A barnát inkább craftra szokták használni, meg mondjuk ágyra, székre, meg ezekre. Meg mindenfélére. Milyen szín van? A sötét színű jobb, a sötét színű csak házra, meg még van egy szín, a fekete-fekete szín, azt is inkább ilyen házra szokták használni. Csinálok én ide egy faja felmenőt. Így. Megvan még a sprint, kétszer nyomom le a V-t. Már rég nem játszottam, én is elfelejtettem néhányat, ha valamit rosszul csinálok, akkor írjátok. Ne tartsátok meg magatoknak. Van tehénye, minden. Majd be fogom cserkészni őket. Dupla klik, hogy tegye mindet. A jobb klik úgy, hogy csak egyet tegyen. És akkor azt hiszem már annyit értetek, hogy csináljátok meg. Nem kell nekem tatú. Kihasznált tatút. Nekem nem kell. Tehát ez a dupla klik, és a jobb klik csak így egyet tesz. Nem ossz el. Alsó nem kell. Jó, majd mindjárt megcsinálom azt is. Először tegyem le a chestet. Nem, ez kell, ez nem kell, ez nem kell, ez nem kell, ez nem kell, ez majd kell ez. Így. Így. Legyen öröme. Jó,
Ezt már utálom a hangot, ezt leszedem. Így. Nem szeretem a zenét. Tegyenek be ilyen jobb zenéket, inkább azokat hallgatom, mint ezeket. Jaj, baltát kellett csinálni, mert utálok kézzelőtni fát. Szedjek fát, mindegy. Én most ott vagyok. Víz. Van elég homokot, csináljak ablakot. Van minden. A legjobb helyet kaptam ki. A seedet majd bele fogom tenni a deszkrérjébe. Ezt rosszul mondtam. Szarul mondtam. Majd kiteszek egy seedet, amiket használom én most. Remélem, hogy nektek is így fogja beadni. Jéj, leesett egy alma. Ezek egy almát, kimosom a fogam. Jéj. Erre vissza. XD. Ha nem akartok leesni, shift-tel álljatok, és így tudtok menni. Ez inkább hogy mondják, elfelejtettem. A láva mellett szokták használni. Veszek egy kis homokot, csinálok üvegeket, és biztos bele fogok kezdeni a házamba. Ez egy 10 perces videó lesz, mert nincsen több időm, mert már nagyon fáradt vagyok, már reggel 5-től fent vagyok, és már KO vagyok. De minden nap fogok tenni egy videót, úgyhogy utolérem magam. Nem lesz baj, gondolom. Most úgy akarom elvenni ezt a homokot, hogy a víz ide ne induljon el, mert azt be akarom majd zárni. Akkor itt le akarok egyenesíteni mindent. Csinálok egy olyan nagy házat. Majd lesz úgy, mikor megállítom a kamerát és úgy fogok csinálni, és utána elindítom. Nem vagyok csalós, ne higgyitek. Megkérdezhetitek már 96-ot, vagy Gyuk 12-t, tök mindegy. Neki is majd a link itt a YouTube-ról, ahol megtaláljátok, meg kiteszem. Egyszer-egyszer vele is fogok filmelni. Ha nem Minecraftot, akkor más valamit. Amit akartok tik, írjátok, és azt csinálok. Csak menjen a gépemen, normális dolog. Felőlem bármit mondhatok, ha megy a gépemen csinálom, ha nem csinálok mással. Csak Quatlasz, meg hogy volt Amnis, vagy nem érdekel. Amnézis, vagy hogy nem érdekel. Azt a kettőt nem csinálom, mert mindenki azzal csinál. Kell ez két ilyen, a többit átdolgozom. Kell. Mi a... Ez mi autó volt itt? Menjél ki. Menjél ki. Hát menjél ki már. Riki. Lelövöm.
Hát menjél már ki. Elállod a fényem. Menjél már ki. Nem akarsz kimenni? Oh. Szerencséd van, mert most jönnek a zombik. Most nem foglak kizárni. De máskor kizárok. Így. Még mit is akartam csinálni? Jó, kb. Ennyi elég az. Ott a zombi látom. Nem megyek ki, mert nem akarok meghalni pont az első epizódba. Úgyhogy mára ennyi. Ezt a telnet elnevezem Betsy-nek. Ő lesz Betsy. És velem fog maradni örökre. Ha nem, akkor megölöm. Eri, Betsy, futás! Fussál, Betsy! Fussál! Én voltam Stark. És találkozunk még. Császtok!